alapvetően fogyasztói szemmel nézem. És akkor már biztos, hogy nem igaz az a tétel, hogy akkor mindig jól választasz, hiszen hogyha hiába nagyon jó egyébként az a bor, de mondjuk nem a te stílusod, akkor nem leszel vele elégedett, főleg, hogyha az árát is hozzárakod. Tehát címke, palack súlya, egy palackot könnyű eladni, de vagy a másodikat el tudod el. És amikor kóstoltunk, és tehát hozzáraktuk az árakat, akkor nálunk az jött ki, hogy a portugál borok árértékben jók. Verik a többieket. Nem annyira ismertek, mint mondjuk a franciák, vagy mondjuk a spanyolok, viszont technológiailag már ugyanott vannak. Minden palack bortörténetet mesél a fogyasztójának. Rövidet vagy hosszút, mélyrehatót vagy vicceset. De egy biztos, csordultig vannak szenvedéllyel. Ha érdekel a borok, a borászatok világa, és kíváncsi vagy, hogyan lehet egy pohár bor nem csak az élvezet, hanem az önkifejezés eszköze is, akkor jó helyén jársz. Beszélgető partnereink borászok, üzletemberek és szakértők, akik mesélnek elkötelezettségről, necces helyzetekről, tippekről, salesről, marketingről, kreatív gondolatokról, na meg persze műhelytitkokról is. Ez itt a Palackozott Mesék, szüretlen történetek, az Országos Bortúra podcast sorozata Bence Szonyával. Mai beszélgető partnerem Kiss Balázs, a Fill the Wine Box egyik alapítója és társtulajdonosa. Szerbusz Balázs, köszöntelek az adásban. Üdvözlök akkor én is mindenképp. Kérlek, hogy mesélj egy picit arról, hogy hogyan indult a ti történetetek, mi a ti sztoritoknak a kezdete. Hát, hogy indult ez a történet? Ez nagyon régen indult már, tulajdonképpen egy véletlennek köszönhető. Ez egyik barátunk kiköltözött Brüsszelbe, és mi időnként meglátogattuk őt. És az egyik látogatás alkalma, az pont egy olyan dátumon esett, amikor Brüsszelben volt egy Megavino nevezetű borfesztivál. És mondta az Ádám nevű barátunk, hogy nézzük meg, menjünk el. Mi akkor már valamennyire boroztunk, korábbi a tulajdonosokkal, tehát valamennyi fogalmunk volt a magyar borokról, de igazából nem láttuk át ezt a történetet. És akkor elmentünk, megnéztük ezt a Megavinót, amit úgy kell elképzelni, hogy ez tulajdonképpen az egy vásárcsarnoknyi terület, végtelen sok hiányt volt. Tehát nekünk úgy tűnt, hogy irgalmatlan sok bor, irgalmatlan sok kiállító, nagyon sok országból. Nagyon, nagyon tetszett nekünk ez a rendezvény, és akkor a következő években már célzottan mentünk oda. Ez egy 3 napos program, mi akkor csak 1 napot voltunk, de aztán a Krisztián üzlettársammal elmentünk a következőre, akkor már 2 napra, utána 3 napra, aztán összekötöttük ezt egyéb túrákkal, tehát volt olyan, amikor 2 napot voltunk a Megavinon, és mondjuk lementünk Burgundiába, vagy valamikor elmentünk Bordeauxba, tehát így elkezdtünk így körbenézni a világban. Így indult ez az egész. Akkor láttuk meg, akkor értettük meg, hogy tulajdonképpen ez a borvilág, a szőlőfajták, ez nem 5-10-20 darab van, hanem végtelen sok. És ahány ország, annyiféle bor, annyiféle gondolat. És akkor ebbe egy elvesztünk. Tehát, hogy egyszer megtetszett az, hogy mindig tudsz egy új dolgot kóstolni. Mindig van egy új, érdekes történet, amivel találkozol. Szóval így indult, és akkor elkezdtünk beszélgetni a többiekkel, hogy milyen jó lenne ezeket a borokat Magyarországon is megkóstolni. Az, hogy évente egyszer elmegyünk, és akkor kóstolunk, nem tudom, egy Touriga Nacional Portugáliából, tök jó, de hogy ezt akár lehetne csütörtök este is. És akkor így indult ez a történet, ezen sokáig csak agyaltunk, hogy mégis hogy kéne ezt megcsinálni, hogy lehetne borokat hozni, milyen borokat hozzunk, mi az, ami érdekes. Tehát nagyon-nagyon sok beszélgetés volt előtte, és ötletelés. Aztán most itt ülünk ebbe a borbárban, ez tulajdonképpen egy eredménye ezeknek a beszélgetéseknek. Nyilván sok kacskaringos esemény volt, ami ide vezetett, de végül is így indult. És ha jól tudom, akkor 3-an viszitek ezt az üzletet? Eredetileg 3-an, igen, tehát az eredeti csapat az 3 fős volt. Mi mentünk ki kóstolni 3-an, aztán utána még csatlakoztak barátok, akik érdeklődtek a borok iránt, úgyhogy most végül is 5 fős a tulajdonosi kör. Ha azt kérdezném, hogy miben vagytok ti mások, mint az összes többi borbár, akár itt a környéken vagy Budapesten, akkor talán ebben, hogy egy olyan széles külföldi borkínálat található meg nálatok, ami azért egyedi, én azt gondolom. Nem tagadva, tehát célzottan alapvetően mi a külföldi borokat szeretnénk bemutatni. Azon belül is a portugálokat.
nem csak portugál boraink vannak, de én azt gondolom, hogy Magyarországon és nálunk van a legszélesebb portugál kínálat. Egyébként maga ez, hogy miért Portugália, ez is egy érdekes történet, ez nem egy tudatos választás volt, tehát nem arról volt szó, hogy mi éveket éltünk Portugáliából, és akkor mindenképpen a portugál borokat meg akartuk ismertetni, bár nagyon különlegesek, nagyon egyediek, abszolút ajánlom mindenkinek. Ez úgy indult, hogy amikor elkezdtünk válogatni borokat, hogy mégis mit hozzunk, mit ne hozzunk, akkor mi az, ami fontos a számunkra, az árértékarány. Ugye ennek van egy definíciónk, hogy számunkra mi a jó bor. Jó bor az, aminek a második palackát is megveszed. Egy palackot könnyű eladni, de vagy a másodikat el tudod el. És amikor kóstoltunk, és hozzáraktuk az árakat, akkor nálunk az jött ki, hogy a portugál borok árértékben jók. Verik a többieket. Nem annyira ismertek, mint mondjuk a franciák, vagy mondjuk a spanyolok, viszont technológiailag már ugyanott vannak. Tehát a Portugália relatíve, amikor csatlakozott az EU-hoz, akkor elég jól költötte ezeket a pénzeket, amit a borászat fejlesztésre szántak, és ennek meg lett az eredménye. Szóval így indult, ezért lett Portugália, és ezért van nekünk a legnagyobb portugál választékunk, és ezért is hangsúlyos a portugál választék. De persze mellette ott vannak a spanyolok, ott vannak a franciák, az új világ, nagyon népszerű, Argentína, Chile, Új-Zéland, Ausztrália, ezek mind érdekesek, és igazából akkor érdekesek igazán, amikor egymás mellé rakjuk. Tehát azt szerintem, ami izgalmas, és nálunk szerintem meg lehet csinálni, az, hogy különböző országok, különböző szőlőfajtáit, vagy akár ugyanolyan szőlőfajtákat lehet egymás mellett végigkóstolni. És természetesen van magyar választékunk is, tehát hozzá lehet rakni a jól megismert ételeket, mint egy origó, mint egy viszonyítási pont, hogy akkor ez most jobban ízlik, vagy kevésbé ízlik. Tehát én azt gondolom, hogy úgy mindenki meg tudja találni azt, hogy ami tetszik neki. Magyar borok tekintetében hogyan választotok? Mert azért nálatok én úgy látom, hogy elég sűrű az, hogy új pincékbe kerülnek a kínálatba, vannak, akik már régebb óta ott vannak bizonyos tételekkel. Hogyan választotok közülük? Hát ugye a magyar kínálat az egy érdekes történet. Azért mögöttünk van egy 25 év, amit Magyarországon éltünk le, és azért aktívan kóstoltunk. Hát úgy nagyjából én azt mondom, hogy a pincést ezek jó részét ismerjük. Nyilván mindig van új pincészet, ahol most alakult, valami megszűnik, de azért alapvetően van egy massza. Mi azt mondtuk, hogy a nagyon populáris tételeket, amit bárhol máshol meg lehet kapni, azt meg lehet máshol is kapni. Nem biztos, hogy annak itt van a helye. Ezért alapvetően mi inkább a kisebb, érdekesebb pincészeteket nézzük meg. Ott sem mindegyik bort, hanem tehát nem a teljes szortimentet tartjuk, hanem azokat a borokat, amik nekünk tetszenek. Tehát figyelünk arra, hogy a magyar választékunk olyan legyen, ami jellemző Magyarországra. Alapvetően itt nekünk ez a célunk. Tehát ahogy Portugálban is portugál fajtákat tartunk, alapvetően nem fogunk portugál Cabernet Franc berakni, mert ha lenne, már nem az a jellemző, így Magyarországon is inkább megnézzük a kék frankost, vannak bikavéreink, nyilván van Bilányból franunk, szeretjük. Tehát próbálunk minden borvidékről, minden fontosabb borvidékről valamilyen meghatározott ételeket hozni. És nyilván azért a saját ízlésünk is befolyásolja ezt a sztorit. Tehát én nem szívesen adok olyan bort, amit én nem innék meg. Ugyanakkor nyilván tisztában vagyok azzal, hogy vannak ízlések. Tehát az, hogy finom, az egy szubjektív fogalom. Valakinek ez a finom, valakinek az a finom. Próbálunk azért az ügyfélvisszajelzések alapján ezeket beépítjük, és akkor tartunk olyan borokat is, amik lehet, hogy én kevésbé veszek a polcról, de az ügyfelek szeretik. Elég nagy hangsúlyt fektettek arra, hogy azért egy közösséget is létrehozzatok így a borbár égisze alatt. Van egy olyan kezdeményezésetek, hogy közösségi borpiac. Tudnál erről egy picit beszélni nekünk, hogy ez mégis miben újdonság, mi az, ami ennek az eredetisége? Tulajdonképpen ez az alapötlet. Ez az alapötlet, amikor arról beszéltem, hogy azon morfondíroztunk, hogy hogyan lehetne csütörtökönként is mondjuk ugye tulajdonnacionált, ez volt a példa, akkor igazából arra jutottunk, hogy egy ember végtelen palackot nem fog megélni, viszont hogyha sokan összeállunk, akkor lehet egy olyan mennyiséget rendelni, amikor már megéri ide szállítani a borokat mindenkinek. És tulajdonképpen ez volt az alapgondolat, és most egyébként így is működik a ládás rendelés.
Ez egy közösségi borvásárlás, tulajdonképpen dióhéjban a történet az úgy néz ki, amikor be akarunk hozni egy új pincét, vagy rendelünk valamilyen külföldi pincétől bort, akkor azt előtte meghirdetjük kedvezményekkel. A vásárlóink, aki érdeklődik a borok iránt, bele tudja rakni ebbe a ládába, bármennyit belerakhat, 1, 5, 10, teljesen mindegy. Amikor lezáródik a láda, vagy azért már megtelt, vagy azért, mert lejárt a határidő, akkor mi a borokat megrendeljük, és amikor megérkezik, akkor ezeket kiszórjuk az ügyfeleinknek. Tehát tulajdonképpen egy ilyen közös, nagy mennyiségű vásárlás ez. Tehát ez segíti elő, úgymond azt, hogy külföldi piacról igen. tételeket Igen, mert egy-egy borszállítása drága. De hogyha ezt leporlasztjuk, hogyha 100 bort hozunk, akkor az már olcsóbb. Egyébként ezt ti találtátok ki? Én azt gondolom, hogy ez... Én nem tudok más ilyenről. Tehát, vagy ha más is kitaláltam, mi biztos, hogy mi is kitaláltuk ezt a történetet. És ez hát, működik, és szeretik a borkedvelők. Én azt gondolom, hogy igen. Tehát, hogy majd még fogunk itt fejleszteni, de azért alapvetően ez az alapkoncepció, és ezen haladunk. Igen, ez biztos, hogy tényleg sok borkedvelőt mozgat, és ezáltal lehetőséget is adtok arra, hogy széles skálán lehessen nálatok kóstolni. A kóstolók kapcsán, vagy hát arra átevezve egy picit, ti abban is nagyon erősek vagytok, hogy azért borkóstoló eseményeket is rendkívül gyakran szerveztek, és hát ezeken az alkalmakon ugye lehetőség van arra, hogy mindezt a nagyon széles borkínálatot a borkedvelők megkóstolhassák, és vezetett módon végig kalauzoljátok őket az úton. A borkóstolók tekintetében milyen tematikát követtek? Több típusú borkóstolónk van, azt gondolom, alapvetően 3-féle. Az egyik borkóstoló az, ami valamilyen jellemzően valamilyen vagy szőlőfajtára, vagy országra, vagy valamilyen témára, mondjuk lehet, hogy nem egy ország, hanem mondjuk azt mondom, hogy Dél-Európa, és akkor abban lehet Spanyolország, Portugália, Olaszország, akár benne Dél-Oroszország, valamilyen külföldi tematikára felfűzünk valamilyen kóstolósort, és akkor ezeket lehet összehasonlítani. Vagy mondjuk, mit tudom én, azt mondjuk, hogy pezsgők, és akkor különböző habzókat kóstolunk össze, de ez mindig változik, attól függ, hogy éppen honnan vannak új tételeink, mit akarunk megmutatni a közönségnek, mi az, amire azt gondoljuk, hogy izgalmas. Van egy ilyen blokk. Akkor van egy magyar blokkunk, amikor kiválasztunk egy érdekesnek tűnő magyar borrászt, akit a borait szeretnénk a polcon látni, és akkor ő tart egy portfólió bemutatót az éppen aktuális évjáratban. És a harmadik, amit most kezdünk felépíteni, ez tulajdonképpen ez már egy kicsit játék, tehát ez egy ilyen borkvízes történet, ami edukál is, szórakoztató is, és közösségépítő. És itt tulajdonképpen a lényeg az, hogy vannak borok, amiket nem tudnak ugye a kóstoló résztvevői, és a különböző paramétereit kell kitalálni, amiért pontot kapnak, és akkor a végén van egy győztes. Ez egy játék, de ez fontos, tehát ezt látjuk egyébként, hogy tulajdonképpen jó bort inni ma Budapesten nem olyan bonyolult dolog. Tehát, hogyha az embernek nincs nagy pekje, akkor fog találni. De a borhoz hozzáadni az élményt, az egy más történet. Azt látjuk, hogy kell az élmény, kell a történet. Ha lemegyünk mondjuk egy boros pincébe, tehát más, hogy honnan leveszek egy palasz bort, más lesz az íze, mint hogyha azt az ember a borászra vissza meg a boros pincébe. Más. Az élmény hozzáadja. Tehát a bor az valahol egy szubjektív történet. Az érzelmek, az állapot befolyásolja az ízlelést. Egyszerűen így működik az ember. Ezért gondoljuk azt, hogy a rendezvények azok fontos elemei tulajdonképpen a kóstolásnak. Tulajdonképpen a borok jók, mindenhol jók, de a körítés. Igen, az élmény az egy nagyon fontos aspektus ebben. És mit javasolnál, hogyha valaki teljesen kezdő a borok világában? Ugye most gondolok itt arra, hogy akár a fiatal korosztályban azért nagyon sokan kacsintgatnak a borok felé, de egy picit olyan iránymutatásra szorulóak többen abban a tekintetben, hogy esetleg nem mernek annyira bemenni mondjuk egy borbárba, mert nem tudnak még annyit a borokról,
vagy akár egy nagy áruházláncnak a boros polca előtt állva picit tanácstalanok abban, hogy most melyik palackot vegyék le. Mit javasolnál arra, hogy miért érdemes mondjuk így kezdő borkedvelőként egy borbárba betérni, vagy akár egy borkóstolóra ellátogatni? Én azt gondolom, hogy azért, mert hogyha nincsen információd, és teljesen tehát minden információ, akkor mondjuk nálunk egy szakszerű támogatással meg fogja találni az adott fiatalember, hölgy, azt a stílust, amit szeret. Tehát ugye azért az, hogy nem szeretem a bort, ez egy furcsa kijelentés. Tehát a borvilág annyira sokszínű, annyiféle íz van, annyira arra gondolunk, hogy nem tudom, egy ilyen savasabb Riesling az egyik ága, a másik meg mondjuk egy édes tawny portóból, teljesen más. Tehát olyan ember sincs, aki mindent szeret, de én azt gondolom, hogy olyan se nagyon van, aki semmit nem szeret. Egyszerűen nem találkozott azzal az ízvilággal, nem találkozott azzal a borral, ami neki tetszik, mert lehet, hogy rossz élményei voltak. Tehát azért én azt gondolom, hogy ahhoz, hogy jót borozzunk, abban igenis kell energiát fektetni. Tehát ez nem egy dobos sör, nem megyek, leveszem a polcról, és akkor megiszom, és megkapom ezt az élményt. Tehát igazából ahhoz, hogy jó boros élményeket kapjuk, ahhoz bizony azért kell egy kis munkát belerakni. Viszont cserébe meg lehet felejthetetlen élményeket kapni. Úgyhogy, és hogyha az ember borbárba megy, vagy kóstolóra, akkor sok mindent meg tud kóstolni. Tehát az is egy információ, hogy ez nekem nem ízlik. Tök jó, nem kell, hogy minden finom legyen. Akkor igazából akkor nincs skála. Akkor van skála, hogyha tudom mondani, hogy ez nem tetszik, ez tetszik. És hogyha mondjuk eljön hozzánk, akkor azt is megérti, hogy miért. Azért, mert nem tudom én. Ez túl savas, ez lehet, hogy neked túl édes, ebben túl sok a buborék. És a következőleg már erre tud építkezni. És akkor könnyebben megtalálja azt, hogy mi az, ami tényleg az ő ízvilága. Igen, ez egy hosszú folyamat, és a kulcs az, hogy tényleg nagyon sokat kell kóstolni. Ha valaki betér így a borbárba minden program és egyéb tematika nélkül, akkor ti abban tudtok segíteni neki, hogy mondjuk milyen tételt válasszon, akár évszak szerint is, ugye nyáron jobban mennek a fehér borok és a könnyedebb tételek, míg mondjuk azért ősztel, télen már rákanyarodunk a testesebb vörös borokra, vagy akár a fehér borokból is a komolyabb tételekre. De hogyha valaki csak úgy betér hozzátok, akkor ebben segítetek neki, ugye? Vagy hogyan néz ez ki, hogyha valaki teljesen tanácstalan? Tegyük fel, igen, belép egy tanácstalan ügyfél, azért megkérdezzük, hogy mire gondol. Még valami támpontot adjon. Magyar vagy külföldi? Fehér vagy vörös? Valami, egy kis fogódzó kell. De tegyük fel, nagyon tanácstalan, semmi gond. Van azért annyi tapasztalat, hogy mi az, ami populárisabb, mondjuk mik azok a borok, amiket a kevésbé borfogyasztó réteg is jobban szeret. Mi mindig adunk, ugye nálunk nyitva van 20-25 féle bor, amit decre lehet kóstolni, ez mindig változik. Mindig vannak kézborsoraink a korábbi kóstolók legjobb tételeiből. De ilyenkor mindig azt csináljuk, hogy adunk egy kis kóstoló mintát, ami nem sok pár cent, de mégis el tudja dönteni a vendég, hogy ez neki ízlik, vagy nem. Ha nem ízlik, akkor nézzünk egy másikat. Tehát, hogy ez benne van ebben a történetben, hogy nem kell venni rögtön egy egész pohárral, aztán küzdeni egész este, hogy ezt elfogjon. Megmutatjuk a választékot, és ő tud választani, hogy mi az, ami ízlik. És hogyha már egy ízlik, arra már föl lehet rakni egy következő tételt. Hogyha meg tudja fogalmazni, mi az, ami ízlet benne, akkor tovább tudunk menni egy komplexebb borra, egy erősebbre, vagy egy élyebbre, vagy egy gyümölcsösebbre, attól függ, hogy mit mond az ügyfél. Tehát azért az itteni kollégák képzettek ebben a történetben, és van elég gyakorlatunk is egyébként ahhoz, hogy ezeket a helyzeteket kezeljük. Bejön egy külföldi csapat, akkor ők nyilván magyarokat akarnak, az egy könnyebb történet. Bármint a mi szempontunkból. És hogyha már említettük a külföldi vendégeket, akkor beszéljünk picit arról, hogy egyébként a borkóstolóknak a közönsége, az ugye főleg magyar közönséget vonz, viszont a vendégek között akkor megtalálhatóak a külföldi betérők is, és ezek az
események, ugye említettük még a beszélgetés elején, mondtad, hogy van, ami már átmegy teljesen vakkóstolóba, tehát ott Abszolút azért vakkóstoló, egy picit több előélet szükséges ahhoz, hogy... Ez játék. Tehát, hogy hát nincs előélet, legfeljebb kevesebb lesz a pont, de nagyobb lesz az izgalom. De lehet, hogy annál többet tud tanulni. Igen, de az biztos, hogy több tudással megy el, mint amennyivel jött. Ez hol biztos. És mit tapasztaltok, hogy egy ilyen kóstolóra általában párok érkeznek, vagy társaságok együtt vetik bele magukat a kóstolás élményébe, akár egyedül is érkeznek vendégek? Hát egyedül, igazából én azt gondolom, hogy azért a borozás ez egy társas történet. Tehát, hogy vannak nyilván renegátok, akik egyedül tolják ezt az utat, de azért alapvetően, amikor az ember kóstolni megy, akkor egy társas, egy közösségi élményt akar megélni. Főleg a párjával jönnek, vagy pedig mondjuk nagyobb társaságok. Érdekes, nyilván tehát a jellemző korosztályon azt mondom, hogy mondjuk a 30 pluszos generáció, de egyébként egyre inkább megtalálhatóak idősebb vendégek is, akik nyitottak erre. Tehát, hogy ez egyébként szerintem ez egy jó tendencia, mert azt értem, hogy a fiatalok, akik sokat utaznak külföldre, azok nyitottak a külföldi borok iránt, újra meg akarják kóstolni ezeket. De úgy látom, hogy most már az idősebb korosztály is egy picit elmozdult ebbe az irányba. Azért az nagyon jó, mert én azt gondolom, hogy az idősebb korosztály tényleg nagyon, nagyon rá tud állni arra, hogy van egy bejáratott pincészet, amit nagyon kedvel, vagy egy adott borvidék, aminek a borait szívesen fogyasztja, és akkor tényleg ez beérik, hogy mind a két korosztály egyre jobban kinyitja ezt az ajtót. Nyilván még mindig így azért a 30-asok a nyitottabbak igen, erre a történetre, de igazából azért jelennek meg mások is. Ez jó, ez egy jó tendencia. Illetve hát a környékbeli törzsvendégek. Tehát azért nagyon sok olyan kóstolni, nagyon sok olyan vendégünk van, aki egyébként törzsvendég, ismerjük személyesen, rak a ládába, itt tartja a borait, már nem viszi el, megkérdezi, hogy milyen kóstolóban bejön egyébként, és csak egy pohár borral hazamegy. Tehát, hogy azért van egyfajta közönsége ennek az egész történetnek, akik viszik tulajdonképpen ezt a helyet. Szintén még a kezdeteknél mondtad a Megavino brüsszeli borkóstolót, vagy sétálókóstolót. Ezt ti is próbáljátok itt a borbárban egy mini vino keretén belül. Kisebb. Ez még nem egy hangár, igen. Újra, vagy hát a magyar közönségnek is megmutatni, hogy milyennek a szépsége. Ha jól tudom, akkor a legutóbbi ilyen mini vino rendezvényen közel 100 bor volt, amit meg lehetett kóstolni. Annyi azért nem szokott lenni, mert egyszerűen nem tudja befogadni az ember. Tehát, hogy azért a Megavino Brüsszelben egy 3 napos rendezvény, alapvetően szakmai történet. A mi mini vinónk tulajdonképpen egy hasonló elvekre épülő rendezvény, tehát ami azt jelenti, hogy kinyitunk x darab bort, van egy belépőjegy, és akkor tulajdonképpen az emberek valamilyen általuk választott, vagy általunk javasolt sorrendben kóstolhatnak és visszakóstolhatnak. De alapvetően ez egy közösségi élmény. Mi azért kiszoktunk nyitni 25-30 bort, lehet, hogy vannak még egyéb tételek, amiket kíváncsiak vagyunk, ezeket lehet megkóstolni, de alapvetően a mi mini vínónk az részben egy bemutató az új borokból, az érdekes borokból, tehát ez nekünk is egy tanulás, hogy mi az, amit a közönség jól fogad, mi az, ami jó lesz. Tehát amikor mi borokat rendelünk, vagy beszéltünk a ládás rendelésről, akkor mindig azért hozzácsapunk egy-egy karton újdonságot, amiknek nyilván utána nézünk, de még mi se kóstoltuk le. És a mini vino borai részben ezekből állnak. Tehát ezekből az újdonságokból kiegészítve egy-két olyan fix ponttal, ami jó lehet origónak. De alapvetően ez egy ilyen társas kóstolás, ami nem túl nagy, nem túl kicsi, tehát arra mindig figyelünk, hogy a létszám az akkora legyen, hogy beférjünk a borbárba, és komfortos legyen. Mindig azt tapasztaljuk, hogy a végén mindenki beszélget mindenkivel. Ez egy jó hangulatú rendezvény, azt gondolom. Nem szoktuk túl gyakran csinálni, mert az az elvünk, hogy akkor csinálunk minivínót, amikor van elég olyan borunk, amit meg akarunk mutatni. Tehát 85-ször ugyanazt a puskát nem akarjuk elsütni. Ez mindig egy érdekes rendezvénynek kell lenni.
Ilyenkor a borkedvelők, akik mondjuk a mini vínon megkóstolják ezt a több 10 tételt, mert azért biztos vagyok benne, hogy vannak, akik azért egy párnál megállnak, de azért akad olyan, aki végigkóstolja az Vannak, rendesen persze. szortimentet, hogy ők készítenek egy jegyzetet? Vagy mi alapján lehet megjegyezni ennyi tételt? Tehát, hogy itt nyilván nem deciket kóstolunk végig, hanem éppen, hogy csak belenyalunk abba az adott tételbe, de hogy valami alapján ezt a tudást, vagy ezt az ismeretet rendszerezni kell. Kapnak tulajdonképpen egy ilyen itinert, egy útmutatót, amikor valaki bejön itt a mini vinóra, akkor egy pohár káva, vagy egy pohár prosecco mellett megkapja a kis papírját, ami fel vannak sorolva a borok, fel vannak sorolva, hogy melyik országból, milyen borok, milyen pincészettől, milyen névjáratok. És mi mindig adunk egy ilyen javasolt kóstolási sorrendet, amit nem kell betartani, mert nem kell betartani. Lehet, hogy nem is a legjobb sorrend, de mi így mennénk végig. És van még egy rubrika, ahol pontozni lehet a borokat. Ez nekünk fontos, hogy mondtam, ezek új borok, kíváncsiak vagyunk az emberek véleménye. Mindig azt mondjuk, hogy pontozzatok 1-től 10-ig. Ne a 6-os meg a 8-es között pontozzatok, mert annak nem sok értelme van. Igen, tehát ha nem használjátok az 1-est is, meg a 10-est is használjátok, bátran. És akkor ezek alapján így végig lehet menni. Aztán utána meg mindig van egy tombola, tehát azért tehát, hogy a munkát az díjazni kell mindenféleképpen, úgyhogy aki rendesen pontoz, és megvárja a rendezvény végét, akkor az egy tombolán részt vesz, és akkor valamelyik bort, amelyik előre még mi se tudjuk, amelyiket látjuk, hogy jól szerepelt, mert ott vagyunk az asztaloknál, beszélgetünk az emberekkel, mi is kóstoljuk. A végére kiderül, hogy mik a favoritok, akkor lehet egyet nyerni. Ez mindig jó. Nyerni szeretnek az emberek. Reméljük, hogy 2024-ben is lesz mini Biztos, vino. hogy lesz. Még nem tudjuk a pontos dátumot, de én azt gondolom, hogy nyár előtt mindenféleképpen tartunk egyet. Ez a tavasz az jó, ez egy jó időpontnak tűnik. Szerintem lesz is egy új borunk, amit érdemes bemutatni. És akkor ezek szerint kóstoló programok is lesznek, hiszen ha jönnek az új borok, meg jönnek az új tételek, akkor... Kóstolók tulajdonképpen minden kedden vannak, és játékos ilyen kóstoló programok, mert most úgy neveznek, azok pedig csütörtökön. Tehát amikor kicsit edukálunk, kicsit játszunk, de mindenképpen borozunk. Tehát ez a program. Zárásként engedj meg nekem egy kérdést, hogy választottál-e már bort csak a címke alapján? Persze. Hogy ne választottam volna? Hát szerintem hazudik, aki nem. Tehát címke, palack súlya, tehát amikor bemész valahová, nem tudsz semmit, akkor mi az, ami alapján választasz? Tehát tegyük fel, még nem tudsz beszélni az eladóval sem. Vagy mondjuk egy hitmerben vagy. Hát akkor valami kell, hogy megfogjon. Én azt gondolom, hogy a bornál nyilván az igazság pillanata akkor jön el, amikor kitöltjük, de hát hogy mondjam, tehát azért valahogy, ha jobban néz ki, akkor jobban is választják. Tehát ez sok mindenre igaz, a borokra is igaz. És mit látsz, hogy a külföldi borok erősebbek címkében, vagy már a magyarok is, magyar borokban is található olyan, ami azért elég erősen hat a Hát ugye ez egy érdekes kérdés, hogy mit tartunk jó címkének. Tehát én a magam korosztályában mondjuk az elegáns, letisztultabb címkéket jobban szeretem. De én például Portugáliában vannak olyan címkék, amik ilyen játékos, ilyen színes, motoros, nem is tudom, én nem tudom értelmezni a magam koordinátorrendszerében, de a fiatalabb generáció szereti. Tehát, hogy én egyébként szerintem a magyarok is kezdenek ehhez felzárkózni, de azért a címke, dugó, agrafi, a palacnak a súlya, tehát azért az is, nyilván az is ad egy nem is tudom, egy benyomást, ami alapján választ az ember. Volt már csalódtál ebben? Persze, hogyne, hát az ki nem. Tehát, hogy csak az nem csalódik, aki nem próbálkozik. Tehát mi azért nem megyünk mindig biztosra. Tehát, hogy persze, szép címke, rossz bor, teljesen rendben van. Tehát a borozásban nem az a szép, tehát a csalódásokon keresztül vezet el az út oda, hogy tényleg egyszer, ha nagyon jót kóstolsz, akkor nagyon meg leszel elégedve. Balázs, áruld el nekem, hogy a Field the Wine Box névvel egymás közt hogyan tituláljátok a borbárt? Tehát mikor beszéltek mondjuk a napi teendőkről, vagy bármi, akkor ti hogyan emlegetitek a helyszínt? Nem ilyen nyelvtörően, Winebox inkább. Winebox?
Igen, talán ez. A Field Winebox egy kicsit van, most már látjuk, de ez így alakult. Ezt hozta az élet, nem Winebox, box, borbár. A Winebox az jó. Winebox az jó. Akkor mindenkit igazából csak arra tudunk biztatni, hogy jöjjön el a Wineboxba, kóstoljon minél több tételt, és ismerkedjen nem csak a hazai, hanem a külföldi borokkal is. Úgyhogy én köszönöm szépen neked a beszélgetést, egy picit bevezettél minket abba, hogy ti milyen szemléletmóddal és szívvel, lélekkel dolgoztok itt minden nap, úgyhogy bízunk benne, hogy minél több borkóstolón és mini vínon találkozhatunk még. Én is köszönöm, és bízom benne, hogy jöttök és kóstolunk együtt még sok szép tételt. Ez itt a Palackozott Mesék, szüretlen történetek, az Országos Bortúra podcast sorozata Bence Szonyával. Koncz Krisztiánnal folytatjuk a beszélgetést, és most már poharak is vannak előttünk, és egy kiváló portugál tétel. Egy picit mesélsz nekem arról, hogy mi került a poharóba. Persze, ez egy Touriga Nacional, méghozzá a Lisszaboni borvidékről, ami a borvidékre az jellemző, hogy itt nem a nagyon testes, nehéz borok, az inkább duóró, tehát mondjuk a portugál villány az duóró, ez egy kicsit könnyedebb, elegánsabb világ. A Touriga Nacional pedig Portugálnak a legnagyobb mennyiségben használt vörösbora. Saját, ez is egy őshonos fajta, nem nagyon ültetik máshol a világon. Szerintem ilyen 90% fölött itt Portugáliában terem. Viszont itt nagyon használják. Tehát elkészítik fajtaborként is, de ami portugál vörösborokra nagyon jellemző, azok a küvék, és szerintem a portugál küvék 80%-ában van Touriga Nacional. Nagyon kedvelik a fajtát, okkal. Tehát, hogy értem is, hogy miért. Egyébként annyira jellemző ez a küvésítés a portugál boroknál, hogy bizonyos borvidékeken nagyon sokszor lehet azzal találkozni a címkén, hogy nem tudom, fölsorolják, hogy Touriga Nacional, Touriga Franca and others. Rá se írják azt, sokszor magán a szőlőterületen belül is vegyesen vannak a szőlők ültetve, tehát ott sincsenek elszeparálva fajtánként, és nem is tartják fontosnak igazából. Tehát nem az a lényeg, hogy miből van, hanem hogy milyen. Sokat jártok Portugáliában? Nem eleget. Igen, voltunk kint egy párszor, hál' Istennek tudtunk pincénél is kóstolni, voltunk ilyen nagyobb fesztiválokon is, meg egyébként a nemzetközi fesztiválokon nálunk nagyon erős a részvétel. Tehát az összes nagyobb nemzetközi fesztiválon jelentős számú portugál pincészet települ ki, ezért viszonylag könnyű őket megismerni. A Balázs ugye mesélt a Megavinóról, hát mi is ott találkoztunk természetesen először a portugál fajtákkal, mindig volt kint legalább 15-20 portugál pincészet, és így nagyon könnyen meg tudtad ismerni a fajtákat, a régiókat, tudtunk beszélgetni az emberekkel, meghallgattuk a pincének a történetét, a bornak a történetét. Az igazság, hogy az rengeteget tett ahhoz hozzá, hogy utána milyen borokat választunk. Tehát mi nem nagyon szoktunk például listáról választani, hanem inkább az, hogy kóstoltuk, ismerjük, oké, jónak tartjuk, hozzuk be. És akkor persze van olyan, hogy utána, amikor már hozunk egy pincészetet, akkor választunk listáról egy ismeretlen bort, elhozunk belőle egy kartont először, megkóstoljuk, hogyha megint azt úgy gondoljuk, hogy ez jó lesz, akkor hozzuk utána már nagyobb tételbe, akkor már kirakjuk a polcra is. De nem szeretünk alapvetően papírlistákról választani, annak ellenére, hogy nyilván már nagyon sok mindennek utána lehet nézni, tehát rengeteg olyan oldal van, ahol utána tudsz nézni, hogy az a bor hogy szerepelt, árértékben milyen. De azért mégis a kóstolás. Ezzel nem tudok vitatkozni, tehát azért az élmény, ami egy pincészetnél fogad, vagy egy olyan vezetett kóstolási élmény, az mindig egy picit sokkal közelebb hozza. Így van. A borokat. Mondtad, hogy ugye sokat szoktatok járni, külföldre is kóstolni, rendezvényekre, borászatokhoz, de kanyarodjunk vissza oda, hogy hogyan csöppentetek bele ebbe az egész világba, mert én azt hallom ki így a szavaitokból, hogy nálatok a kóstolás az egy nagyon-nagyon központi dolog, nem listáról választotok, nem feltétlen csak ajánlás alapján, hanem a saját megtapasztalt élmény az, ami dönt. Abszolút. Annak idején a Balázsral együtt dolgoztunk egy helyen. Ez ugye 20 évvel ezelőtt. Nagyjából, és ő is érdeklődött már a minőségi borok iránt. Én is érdeklődtem ezek iránt. Nem nagyon volt más, akivel tudtuk volna a saját
társaságunkból kóstolni, és akkor így beszéltük meg, hogy akkor kezdjük el megismerni együtt a dolgokat, és akkor ugye vettük ezeket a bizonyos felsőpolcos borokat együtt, és kezdtük el kóstolni. Emlékszem, hogy a Szent-Andi merengő 2002-es volt az első, amit így együtt kóstoltunk, és ezek nagyon jó tanulások voltak, meg nagyon jó élmények voltak. És akkor így szépen 2 hetente vettünk egy drágább bort idézőjelbe téve, ma már nevetnénk, hogyha kimondanánk, hogy mondjuk a merengő akkor volt, hiszem 3700 forint. És az volt a felsőpolc. És az felsőpolc volt, és hát az méltán volt minőségben felsőpolclású. És akkor vettük ezeket a borokat, kóstolgattuk, utána így elkezdtünk barátoknak szervezni kóstolót, de csak magánba, tehát nem külsősök nem volt meghirdetve. Ezek voltak az ilyen úgynevezett K&K kóstolóink. Ezek, mit tudom én, 15-20 emberrel is mentek, attól függ, hogy mennyi jöttek el a baráti társaságból. Mi kiválasztottunk 6-8 bort, vettünk hozzá sajtokat, néha drágább volt a sajt, mint a bor, de mindegy, nem értettünk ehhez se természetesen, viszont ezek is nagyon jó tanulási folyamatok voltak. Közben a Balázssal egyre többet jártunk kóstolni Magyarországon, tehát akkor még Magyarországon jártunk kifejezetten. Nyilván az akkori borfesztiválra, meg amiket még így szerveztek, de utána mentünk pincészetekhez, és ismerkedtünk. Azt hiszem, hogy sokan járták egyébként ezt az utat. Tehát, hogy nyilván először az első 5-8 évben, még ha sokat is kóstolsz, bőven van mit felfedezni Magyarországon. Egy idő után azért úgy nagyjából megismered a borvidéket, nagyjából megismered a pincéket, a fajtákat, tehát hogy úgy, és utána jött ez a bizonyos brüsszeli kirándulás, amin kaptunk egy olyan kitekintést a világ boraira, amit mi addig fogalmunk nem volt. Tehát Touriga Nacional, hát mi az, hogy eszik, isszák, mit csináljunk vele, kóstoljuk meg leginkább. És egyre több bort tudtunk ott megkóstolni. Tényleg utána már tudatosan jártunk oda, később Provence-ra, mentünk külföldön kóstolni pincészetekhez, tehát így a évtizedek alatt tulajdonképpen ez egy kiépült. Gyűjtöttétek az élményeket. Igen, egyikünk sem tanult semmit, de mondjuk a borral kapcsolatban nem tanultunk, nem jártunk semmilyen boros iskolába például. Ez nyilván hátrányunk valahol egyébként, de szerintem másrésztről meg van benne egy előny, mi mindig fogyasztók vagyunk. Tehát mi mindig a fogyasztó szemével választunk borokat is. Valószínűleg az átlagnál nagyobb tapasztalatunk van, főleg a külföldi borokban. Hogyan kell elképzelni azt, amikor 2 borkedvelő, hozzáértő borkedvelő, tehát mondjuk ugye, ahogy ti is elmeséltétek, hogy nagyon sokat kóstoltok a mai napig, amikor valamiben nem értetek egyet. Kóstoltok egy tételt, és akkor itt kemény viták is alakulni, vagy mit? Ez csak egy játék, ez egy szórakozás. Ez nem megy vérre. Hát. De borozni azért borozunk alapvetően, nem, hogy jól érezzük magunkat. Legyenek közös élményeink, viták, nem szó. Ezek mindig építő. Persze. Igen. Említettük a felsőpolcot. Ugye, hát most már az elmúlt, nem tudom, 10-20 évben azért a 3000 forintos tételeket felváltották a sokkal drágább borok is a felsőpolcokon. Mi a te véleményed, hogy ha felsőpolcról választunk, mindig jót húzunk le a nap végén? Tehát, hogy ez egy tuti választás, vagy honnan érdemes szemezgetni? Hát akkor most vissza kell kanyarodnom oda, hogy azért alapvetően fogyasztói szemmel nézem. És akkor már biztos, hogy nem igaz az a tétel, hogy akkor mindig jót választasz, hiszen hogyha hiába nagyon jó egyébként az a bor, de mondjuk nem a te stílusod, akkor nem leszel vele elégedett, főleg, hogyha az árát is hozzárakod. De nyilván azért valamennyire az ár is mutat valamit a minőségről, de itt azért nagyon figyelni kell arra, hogy akkor az egy honnan származó bor. Mert nem mindegy, hogy egy 10 000 forintos francia bort veszel a polcról, vagy egy 10 000 forintos portugál bort. Portugál borok, amilyen szerintem hasraütésre 25-30%-kal olcsóbbak az azonos minőségben. Egyszerűen azért, mert a franciáknak van 200-300 év előnyük ebben a névépítésben. A portugálok meg tulajdonképpen a rendszerváltás után kezdték el a minőségi, a portóin kívül, mondjuk most tekintsünk el a portóitól, mert az egy speciálisabb, az mindig is egy ismert volt, de a normál nem erősített boroknál mondjuk egy 20-25 éve, 30 éve kezdtek el a minőség felé fordulni, hát ők nem tudják érvényesíteni ma még az árukban ezt a minőségi ugrást. És ha legalulról választunk? Fú, hát ott azért az izgalmas. Hát azért vigyázni kell szerintem. Nyilván én mindig azt szoktam javasolni, hogy
borszaküzletbe kell menni. Tehát, hogy egy borszaküzletbe azért, hogyha ez egy normális borszaküzlet, akkor azért megszűrik. Most az alsó árkategória, az mondjuk nem 500 forintnál fog kezdődni nyilván, mint egy hiperben, de ott az alsó árkategória is jó lesz. De azért, hát nyilván az egy lássuk be. De hát akkor látjuk azt, hogy tulajdonképpen valaki kísérletezőkedvű, és szeretne a minőségi borok vízére elvezni, akkor tulajdonképpen válasszon mindenféle bor közül, és próbálja megtalálni azt, hogy mi az ő ízlése, mi az, ami neki bejön. Bátran kísérletezzen, és szerintem a mostani, tehát azoknak, akik most kezdenek el ismerkedni a borokkal, van egy nagy előnyük velünk szemben. Amikor mi kezdtünk el, nem voltak még borbárok. Tehát, hogy ma Budapesten biztos 15-20 borbár van, ahol el tudsz menni, és ahol hozzáértő emberektől tudsz kérdezni, meg javaslatot kapni, hogy mivel kezdjél. El tudsz menni egy csomó borkóstolóra, ahol egyszerre több tételt meg tudsz kóstolni. Tehát én azt gondolom, hogy bizonyos értelemben most könnyebb. Hát nagyon sokat javult mondjuk a magyar minőségi, a boroknak a minősége is. Szerintem sokkal kevésbé lehet mellé nyúlni ma Magyarországon, mint 20-25 évvel ezelőtt. Úgyhogy menni kell szerintem szaküzletekben, a borszaküzletekben, ahol tudnak segíteni abban, hogy mit válasszál, borbárokban, ahol tudsz kóstolni decire, tehát így kell felépíteni, ezt sokat kell kóstolni. Szerintem anélkül nincs értelme. Akkor a borok világa az tulajdonképpen mindenki előtt nyitott. Persze. Úgyhogy várjátok sok szeretettel a felfedező kedvű borkedvelőket. Köszönöm szépen a beszélgetést, és egészségedre! Egészséged! A beszélgetés helyszínét a Field the Winebox biztosította. Hallgass bele a következő részbe. 2010-re jutottam el oda, hogy Londonban az International Wine Challenge borversenyen már bírálhatok, már Master of Wine-ok mellett bírálhatok. Kis segédborbírálóként ez a -1-es kategória a borbírálók között, de nem ez volt a lényeg. Az volt a lényeg, hogy én ott voltam egy olyan társaságban, akik annyira inspiráltak, hogy tudtam, hogy én ebben szeretnék foglalkozni, és erre egyetlen egy lehetőségem van, ha tanulok. A nagymamám mindig azt mondta, hogy gyerekkoromban mindig az eget kémleltem, meg a holdról, csillagokról kérdeztem, nekem ez úgy annyira természetes volt, hogy a naphold csillag az egy kerek egész, ami saját magamat ír le. 2014-ben Grúziában jártam, ahol egy picit a Kvevriben történő borkészítés volt lehetőségem megnézni, egy picit megfigyelni, megkóstolni, és utána elkezdtem ennek utána menni. Tehát Kvevrinek hívják azokat a földbeásott agyagedényeket, amelyeket Grúziában használnak, ezek egészen különböző méretűek, olyan speciális agyagedények, amelyekben ők a fehér szőlőt is hosszan, híjon tartják, tehát ezek a mai tudásunk szerint elnevezett narancsborok. További tartalmakért iratkozz fel csatornáinkra. A műsort az Országos Bortúra készítette.